Sziasztok! A mostani videó mihez a tartalom? Nem főzni, nem sütni, és nem kavaézni. Mihez a mostani tartalom? A mostani tartalom, elékeztük a Amatőr Bakacsó magazinnál 10. részéhez. Mostani videón a témája, tartalma lesz a régi tükröt megjavítani. Az a régi tükör, azt egy tükör eltört. Most ezt próbál megjavítani. Igaz, hogy manapság minden úgy van legyártva, hogy nem legyen javítható. Ha úgy van legyártva. Nem tudom, én a gyerekkoromban, amikor felnőttem, a 80-as években, ezzel régen sok mindent megjavítottak, már ember igyekeztek mindent megjavítani. Nem úgy volt, hogy manapság, hogy ja, eltölt valami a széknek a lába, ha valami tökkement, akkor jöttünk, mentünk újat venni. Nem így volt ezelőtt. De minden most akkor, mostában manapság minden úval legyártam, véletesen tudjuk házra javítani, nem javítható. Sajnos így van a termék legyártva. De most én is mégis megpróbál megjavítani egy tükröt, összeragasztani, akkor szerintem azt mondom, akkor kezdjük is el. Most el szeretném mondani, ez a videó most nem lesz hosszú. Most az a barkácsó videó, az a 10. rész, az a Amatőr Bakacsó magazinja, az most egy rövid videó lesz. Igen, el is kezdjük. Így van egy szigetelőszalagot, azt le is vesszük. Nem tudom, hogy gyárja volt szigetelve, nem biztos, hogy már egyszer valaki próbálta már javítani. Biztos javítottam, úgy látom, biztos nem a gyárjákat csavar a szigetelőszalagot. Nincsen, akkor úgy is hozzá kezdjük megmosni előtte. Ja, nem így. Akkor először megmosuk a tükröt. Lehet, hogy még mosva jobb lenne. Másrészt megtörüljük. Megmosuk a másikat is. Hát jó pisz, jó peszemnezőtöt. Hát igen, egy tükrő lehet az asztali tükrő. Ez egy fontos alkatrész. Hát igen, biztos, hogy próbáltál már javítani. Ezt is megtudjuk másnak a másik oldalával. Igen, van már munka. Megpróbálom azt is megtisztítani. Igen, negyes órára lehet ülni. Hát már 100%-ig úgy sem tudom megtisztítani. Ez is lesz egy kis munka. Nem lesz olyan hosszú videó, mint a legtöbb hosszú szokott lenni. Szerinted sikerülni fog, nem tudom. Te megpróbáltok. Egy misét megér. Igen, mielőtt tovább mennék, akkor azt hiszem, a vizet innen el is lehet tenni, mert nincs is rá szükségünk. Aztán letakarítsuk. Mert nem jó vizes az asztal. Hát a tükröt még többször is tisztítani kell, mert üvegmosóval lemosom.
Und dann ist der Rockzug. Hát az asztalt is nem álltam meg lehet usálni. Na akkor néhány percig várjuk, hogy ne szálljuk az asztalt, tisztán száraz legyen. Na akkor mi is kell hozzá? Kell hozzá egy kis pillanatragasztó, ami 80 forint. És akkor kell hozzá egy szigetelő szalag, ami kb. 300 forint. Akkor kezdjük is összerakni. Itt van egy pöcsök, vagy nem is tudom mi. Oké, ezt benyomjuk. Megfogjuk egy tüktyöt, és beletesszük. Hát az egy gyenge anyag, nem tudom, gyárja az volt benne. Na minden, akkor megfogjuk a pillanatragasztót. Hoppa. Nem ilyen is beszáradva. És úgy tesz színé megkenjük. Óvatos a ragasztóban, már nagyon oda ragadt a gólu. Itt ez ne kelljen, mert ez forrulni fog. Rátesszük a másik tükröt. Azt hiszem, hogy így fogjuk. És akkor ide beéjeztük. Ragasztóra vigyázni. Az, hogy a siker jobb beéjeszteni. Kicsit fogjuk, és megnézzük forog is, mert látom, minden elkezdő szigetelőszálakat beszigetelőzni. Hoppa, óvatos ragasztó részén nem oda írni, mert véget oda ragaszt a ujjuk. Szerintem kerítel kell minden egy orlót. Na igen, a pillanatragasztó elvileg meg kéne fognia. Elvileg. Csak elvileg. Lehet, hogy nem volna szükség rá. Elvileg meg kéne kifogni. Jó, össze kellett volna ragadni, de ez nem biztos, hogy nem fog sít esni. Mert amúgy is már próbálták itt javítani, már egy csúna lesz már. Hát én szerintem azt mondom, hogy meg kéne próbálni megragasztani a szigetelő szalaggal. Ha valami legyen egy kinézete is. Hát nézem, mert kicsúszott a pillanatragasztó itt. Ejjjj. Jó, szerintem lehet összefogta. Csak nézem, mert így csúna az a perm. Jó, most jól látni magam. Benne vagyok a tükörbe. Na minden, megpróbálom még egyszer. Urat, valami le kell várni, hogy nem ragadott. Hát csak a biztonság kedvéért. Mert eltűnt a csúna része, ahol már
Это камень для экрана. Így már el lett tüntetve a csúnya rész, hát igaz, hogy én is, hát nem valami szép, de minden ezzel nem kell kidobni a tükröt. Így már biztos, hogy össze fog ragadni. Nem csodálat, hogy még kicsi lehet, nem. Na most ilyen lesz, akarod nézem. Szerintem ez már így jó is lesz. Igen, ja, más része nagyító tükrő. Azt hiszem, hogy éppen meg is lett javítva. Ha nem kellett hozzá egy 80 folytos pillanatragasztó, hát lehet most kezd kifolni. Ezekben a ragasztókat nagyon hamar kiszáradnak. De minden akkor is 80 folytos ragasztóval, meg mi 300 forintos szigetelőszalagokkal megjavítottuk a tükröt. Igaz, a tükröt mi úgyis üvegmosóval el fogom mosni. Na igen, hát most már javításra is készültem, meg lehet javítva. Hát nem tudom, ez a tükör hány forint lenne, körülbelül lehet 1000 forint a 3000-ig, vagy 5000 forint egyik a tükör lehet, nem tudom most milyen árban van. De minden akkor is bárhoz is elgondolkodott, csak meg tudtam javítani, én magam a tükörbe tudok nézni, bolbálkozni is tudok, általában tükröt, azt a tükör, nők szokták használni, de minden meg lehet javítani, az a fontos. Hát ez lehet egy pillanatragasztó, kb. 80 forint, ha nem szárad ki, ha jól lehet tudom zárni, akkor gazdaságosan tudom használni. Itt a szigetelőszalag 300 forint, hát össze-vissza nem költöttem 500 forinton, de azért még mindig nem használtam el őket, vagyis szerintem nem került, ez még nem került 80 forintban javítás. Meg, szerintem megint megjavítani. Igaz, nem olyan jó, mint a újat venni, de szerintem akkor is, hogy egy kis pénzt megpóroltam, egy kis javítására, egy kis ötlete. Na most ennyi volt az a rövid videó. Hát nem tudom, tudtam, hogy valami segítene ez a kis videóval. Remélem, igen. Akkor csak annyit tudom mondani, hogy nagyon szépen megköszönöm, megtiszteltek a figyelmükkel. Ha elnyerte a videóm a tesztelését, kérem lájkoljanak, kommenteljenek és iratkozzanak fel erre a videó info kötőjel egy csatornára. További minden jót kíván, ehhez Zoltán, a videó info kötőjel ettől. Hello, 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 sziasztok!